én ennek az állomásnak a tervezésébe úgy csatlakoztam be, hogy az állomás építésze Brückner Dóra, aki egyébként az unokatestvérem, ismerte a művészeti munkáimat már korábbról, és tudta, hogy foglalkozok olyan technikákkal, amik hát mondjuk, hogy képpontokkal foglalkoznak, vagy olyan kép, ami valami kisebb egységekből áll össze. És amikor tervezte ezt az állomást, akkor tudta, hogy bizonyos felületekre majd olyasmit szeretne, ami hát hozza ezt a hatást, hogy közelről mondjuk úgy szétesik, távolról meg látsz rajta valamit. Viszonylag kötött volt a dolog, egyrészt így formai vagy anyagi szempontból, másrészt meg hát építészeti szempontból az, hogy ez egy időtávra készül az a dolog, és ez nekem mind a méret, mind a technika, abból a szempontból, hogy lyukasztott fémlemez, vagy nagyméretű mozaik csináltam már korábban mozaikot, de nem ekkorát, mint pedig hát az időtáv, szóval az nekem ez új volt. Ezeken a felületeken, amiket én terveztem, tenyerek láthatók, egy nagyon nagy szelet kenyér, illetve az állomás végén meg egy függöny. Az egyik az egy építészeti dolog, a másik meg egy helytörténeti vonatkozás. Az építészeti inspiráció mondjuk az, hogy amikor nekem az építészek elmagyarázták, hogy ez a tér ez hogyan néz ki, hogy ezt hogyan lehet elképzelni, akkor nekem ezt úgy mondták el, hogy ez az állomás ez olyan, mintha a földből valaki egy ilyen dobozt, vagy egy ilyen ezért így kivágott volna, kimetszett volna egy darabot a földből, és raktak rá egy tetőt. És ez hogy metszett, vagy valami ki van vágva, ez nekem tökre tetszett, hogy a földből ki van metszve egy darab. Másik pedig, amikor elkezdtem a Ferencvárosi helytörténeti gyűjteményben kutatni, akkor Gönci Ambrus kollégának a segítségével, ezúttal is nagyon köszönöm. És az egyik, amit említett, hogy hát az Arabs szürke nevű kocsma, az itt volt nem messze. Ez nekem ismerős volt, mert a Krúdi Gyula az egyik kedvenc íróm, és az egyik kedvenc novellám tőle az utolsó szivar az Arabs szürkénél. Ebben van egy olyan jelenet, amikor az ezredes egy retket így kettévág, és ezt a retket megnézi a belsejét, és akkor ez alapján, a metszet alapján hát elgondolkozik az életén, meg egy csomó minden így eszébe jut. Emellett volt egy olyan építészeti igény, hogy ide az állomásra olyas valami kerüljön, amit 5 évtizedig el lehet nézegetni, hogy úgy mondjam, szóval ezt minden nap látni fogják az emberek. Mindezeken így elgondolkoztam, és kerestem valami olyasmit, ami olyan vizuális, nagyon egyszerű képet, vagy motívumot, amit fel tudok használni, és akkor ezért jött ki az a tenyér. Mert ezt szét tudtam bontani meghatározott mennyiségű mintára, amiket újra össze tudok illeszteni, amiket különböző módokon össze lehet illeszteni, aminek aztán különböző jelentése lesz. Szóval hogy ez egy olyan izgalmas motívum volt, és emellett meg úgy éreztem, hogy egy ilyen nyitott tenyérnek van egy ilyen pozitív jelentése, de nem egy ilyen nagyon didaktikus valami, hanem valahogy ilyen emberi dolog, ami időtálló tud lenni. Itt a nagyobbik mozaikfalon nagyon sok minden gondolkoztam, hogy mi lehetne rajta, ami megint csak egy olyan látvány, ami egyszerre valami figuratív, valami látható motívum, érthető motívum, aminek van jelentése is, de ugyanakkor, hogyha közelmész, akkor meg egy ilyen absztrakt minta lesz belőle. És a kenyér, az, hogy itt egy nagyon-nagyon nagy szeletkenyér van rajta, ezen már önmagában kettévágott 2 felületen, hát ez azért jött, mert hogy valahogy az állomást is úgy láttam, ugye az építészeti oknál fogva, mint ami valami le van vágva, tehát valami ott így véget ér, valami fel van szeletelve, hogy mondjam. Úgy éreztem, hogy ebben van valami olyan költői, hogy egy ilyen gigantikus nagy kenyérszelet van egy állomás, vagy ennek van valami olyan jelentése, vagy van valami olyan hatás, amit igazából szavakkal én sem tudnék pontosan kifejezni, de hogy ez egyszerre pozitív, egyszerre nyitva hagy egy csomó kérdés, mert csomóan nem kenyérnek látják, hanem sziklának, vagy bolygónak, vagy kráternek, vagy nem tudom minek. És a harmadik fal pedig az egy függöny. Az tulajdonképpen megint csak egy olyasmi, ami közelről teljesen szétesik, egy ilyen absztrakt minta, tulajdonképpen mint egy ilyen zaj. Távolról pedig látod, hogy mint hogyha ott lenne egy függöny, de hát az egy fal, és akkor ebben is van egy ilyen vizuális játék.
Képzőművészként egy ilyen projekt az teljesen más munkamódszert, meg időbeosztást igényel, mint mondjuk egy műtermi munka, vagy egy kiállítás, vagy egy kép elkészítése. Nem csak az építészeti dimenziók miatt, hanem maga a munka folyamatnak a jellegéből adódóan is. Ezt az állomást én kb. 3 órával ezelőtt láttam életemben először, így kész állapotban, úgyhogy nagyon-nagyon izgatott vagyok, és nagyon örülök, hogy mondjam, nagyon jól érzem magam amiatt, hogy ez elkészült, hogy jól néz ki, és amiatt is, hogy egyszerűen jó itt lenni, szóval élvezetes az egész, a lámpatesttel, a színekkel, a fényekkel együtt, ez szerintem nagyon jól működik.